tömörítéshez és kibontáshoz az előző fájlokat fogom alkalmazni. Tehát először a tömörítéshez ki fogom jelölni mind a kettő fájlt jobb klikkel, ugyanakkor rámegyek erre a kis ikonra, amire az van odaírva, hogy tömörítés. Nos, itt többféle tömörítést végezhetünk el. Itt látjuk, most ide fogja menteni, tehát a G meghajtunkra. Ezt akár átírhatjuk egyedileg is, egyedi parancs útvonalat megadhatunk neki. Itt többféle rádiógombokat, vagy nem is rádiógombok ezek, hanem tehát kiválaszthatunk többféle ilyen gombot, vagy akár itt a rádiógomboknál pedig kiválaszthatjuk azokat a tömörítési formákat, amiket mi tudunk. A Total Commander alapból csak zipet tud, ezt én most bemutatom a RAR-t, hogy tényleg nem fog működni. Tehát ha a RAR-ral próbáljuk, akkor ezt a hiba üzenetet fogjuk megkapni. Ezért is próbáljuk inkább zippel, mert azzal biztosan működni fog. Tehát zip. Látjuk, létrehozta nekünk a próba.zip kiterjesztésű fájlt, amiben Total Commanderrel bele is tudunk természetesen bújni, aztán ki is tudjuk tömöríteni a tömörítés melletti kibontás ikonnal. Ha a következő ablak után bejön egy OK gomb, leokézzuk, és ezt persze felülírjuk, mert a második ablakba fogja ezt nekünk betenni.